Egy csőbombával akarta megölni volt felesége új párját egy Magyarországon élő dán férfi. A vád szerint tűzi játékokból kiszedett lőporból és egy házilag barkácsolt detonátorból állt a szerkezet, és a kocsi elindulásakor kellett volna felrobbannia. A minden tagadó ex-férj azzal védekezik, hogy villanyszerelőként ő biztos nem hibázott volna az indító áramkör szerelésekor. Mihael J. Kopenhágában született dán állampolgár. Norvégiában dolgozik, egy tengeri olajfúrótornyon, lakni viszont Magyarországon lakik, itt a Velencei tónál Sukoron. 2 évvel ezelőttig még magyar családja is volt, felesége és 2 gyereke. 2019-ben azonban a nő elvált tőle. Mihael J. a vád szerint nem tudta feldolgozni a családja elvesztését, és a nő új párját okolta a történtekért. A dán férfi az ügyész szerint látványos gyilkosságot tervezett, fel akarta robbantani a csábítót. A villanyszerelő végzettségű ex-férj csőbombát készített és felszerelte a célpont autójára. Elhatározta, hogy egy csőbombát készít, azt felhelyezik sértett gépjárművére azzal a célra, hogy megölje őt, mivel őt hibáztatta a válás miatt. A szerkezet azonban nem működött. A szakértők azt állapították meg, hogy a detonátort működtető akkumulátorok részben lemerültek, részben zárlatosak voltak. Az 58 centi hosszú csőbombában 467 gram, vagyis majdnem 0,5 kiló fekete lőpor volt, amelyet tűzi játékokból szedett ki a készítője. Ha egy ilyen csövet megtöltenek lőporral, az mire képes? Ladocsi Attila igazságügyi tűzszerész szakértőt arról kérdeztük, mekkora pusztítást végezhetett volna egy ilyen szerkezet. Ennek környezetében biztos, hogy komoly sérülések halálokozására alkalmas. Ez, amikor felrobban, akkor gyakorlatilag úgy néz ki, hogy ezt a csövet ugye lezárjuk elől hátul, megtöltjük, ugye, és amikor a robbanás bekövetkezik, akkor a két dugó gyakorlatilag lerepül, illetve a csőnek a palása szétszakad, és nagy valószínűleg repeszeket képez, és ezek a repeszek elrepülnek a szélrózsa minden irányába. Zárt térben, például egy metrókocsiban borzalmas pusztítást végzett volna a szerkezet. 1989-ben a fővárosban a 2-es metróban robbantottak hasonló bombát. Átszakította a szerelvény tetejét, de mivel senki sem volt a közelben, nem voltak áldozatok. A csőbombákhoz a szakértő szerint jellemzően fekete lőport használnak a merénylők, mivel ez egyrészt könnyen hozzáférhető a legálisan kapható tűzijátékok szétszerelésével, másrészt házilag is egyszerűen elő lehet állítani. A recept olyannyira köztudott, hogy még egy általános iskolai kötelező olvasmányban is benne van. Ugyanakkor a fekete lőpor nem különösebben erős. A mai sztenderdek szerint, mondta Ladocsi Attila, már nem is minősül robbanóanyagnak, hivatalosan csak robbanásképes anyag. Egy autó alá szerelve már jelentősen csökken a hatása. Meg sem fogja közelíteni azt, amit mondjuk egy filmben látunk. Ott a pirotechnikusok kiszínezik nekünk, hogy élvezetesebb legyen a műsor. Ez alapvetően egy kisebb lángcsapást okozna, az biztos, hogy szerkezeti sérülést okozna a gépjárműben, illetve várhatóan, ha a gépjármű alvázó átszakad, akkor ott a bent tartózkodók is sérülnének. Az autók padlólemeze azonban erős acélból készül, a repeszek túlnyomó részét megfogja egy ekkora fekete lőporos csőbomba esetében. Kíván-e bűnösséget beismerő nyilatkozatot tenni? Nem. Mihael J. tagadta, hogy ő tette a bombát felesége új párjának a kocsija alá. Ügyvédje szerint mindig is kiegyensúlyozott volt a viszonya a férfival. Teljesen abszurdnak tartja a vádat, már csak azért is, mert a volt felesége és a 2 gyermeke is ebben az autóban utazhatott volna. A bombának elméletileg akkor kellett volna robbannia, amikor az autó elindul. Csak hogy az indító szerkezetet, a detonátort működtető elektronika nem működött. A robbanó szerkezetnek éppen az elektromos része volt az, ami nem megfelelően volt összeállítva, és a szakértő szerint, hogyha ezt az elektromos részt összekötik, akkor azonnal felrobban a robbanó szerkezet. A meghallgatásból kiderült, hogy ő villanyszerelő. Tehát ha valamit jól meg tud csinálni, akkor pont ez lett volna.
Nem kell ahhoz villanyszerelőnek lenni, hogy összeeszkábáljon valaki egy működő detonátort, mondta Ladocsi Attila. Ha valakinek van egy alapvető kézügyessége, és egy kicsit is érdeklődik az elektronika iránt, vagy akár a mechanika iránt, akkor nagy valószínűséggel képes működő szerkezetet, működő indító szerkezetet elkészíteni. A helyzet sajnos az, mondta a szakértő, hogy aki nagyon akar, az tud bombát készíteni legálisan hozzáférhető anyagokból és eszközökből. A 90-es években Magyarországon nagy üzemben gyártották a bombákat a profi és az alkalmi merénylők is. A 90-es évekre, ha valaki még akkor élt és emlékszik, rengeteg robbantás volt. Volt olyan hét, hogy 3 robbanás volt. Vagy hát robbanáshoz köthető esemény, mondjuk hatástalanításra is gondolom. Óriási szám volt. A 2000-es évek után azonban radikálisan csökkent a robbantásos merényletek száma. A szakértő szerint ennek az az oka, hogy a rendőrség kiemelten kezeli ezeket az ügyeket, a bűnügyi technika pedig olyan sokat fejlődött, hogy egy apró darabokra robbant bombából is képesek nyomokat rögzíteni. Az ember úgy gondolná, hogy nem maradott semmi, holott ez nem igaz. Egy robbanó szerkezet, amikor felrobban, részlegesen valóban megsemmisül, viszont nagyon sok repeszként elrepülő darabja az összegyűjthető, és ebből gyakorlatilag egy kirakósból össze lehet rakni magát a robbanó szerkezetet. Most ezeken a szétrepülő repeszeken mérhetetlen sok nyom marad. És ezeket a nyomokat nagyon aprólékos munkával a szakértők serege szépen kielemzi, és megtalálja a megoldást. Akár egy DNS mintában, akár egy új lenyomat maradványban. A 2016-os körúti robbantás elkövetőjét például úgy kapták el, hogy összerakták a detonátor távirányítójának a jelfogóját, és kiderítették, ki rendelte meg. Ebben a merényletben 2 rendőr sérült meg életveszélyesen. Mihael J. a vád szerint hagyott nyomokat a csőbombán. Az ő esetében ezt viszonylag egyszerű volt kideríteni, tekintve, hogy a bomba nem robbant fel. A célpont napokig furikázott a hátsó tengelyhez erősített pokolgéppel, végül a párja, Mihael J. volt felesége vette észre, hogy valami lógott alul. És ezen a ponton kerültek a legnagyobb életveszélybe. A férfi ugyanis nemes egyszerűséggel levágta a bombát. Sértettekor a csőbombát levágta. Az igazságügyi tűzszerész szakértő nyomatékosan kér mindenkit, aki bombára emlékeztető tárgyat lát, hozzá se érjen, levágni pedig végképp ne próbálja. Évtizedes tapasztalat azt mondani, hogy ez nem jó ötlet. Alapvetően több oka van. Egyik az, hogy valószínűleg ő nem értett hozzá, és ebből adódóan olyan manipulációt folytathatott volna, ami a robbanáshoz vezet, ez az egyik. A másik, nem tudjuk, hogy mikor helyezték el az eszközt az adott mondjuk autón. Most innentől kezdve nem tudjuk, hogy milyen sérülése van, milyen változáson ment át ez az eszköz, és előfordulhat, hogy a működésétől sokkal érzékenyebbé vált. A dán férfi tárgyalása februárban folytatódik. Szabadlábon védekezik, az útlevelét sem vonták be, akár az országot is elhagyhatja, és vélhetően el is fogja, hiszen Norvégiában dolgozik. Előre megfontolt szándékú emberölési kísérlettel és robbanóanyaggal való visszaéléssel vádolják. Beismerés esetére az ügyész mindössze 6 év börtönt kért rá.